Sziasztok srácok, ez a videó nem 9 pluszos. Hanem 10 pluszos. Erre mehet. Mehet. Nem mondta, légy szíves, igazi. Zéfucsor a neved, ugye? XD? Na, várj, cinque horse remit kategória. A te razzo tiro monomene hidran. Stelo miscellaneous. Iratkozz fel. Ezt ti is tegyétek meg. Na nézzük. Így. Tökéletes. Iratkozz fel. Jó. Adtam hozzá. Ezek nem azok a hashtagek? Szerintem nem. Na már mindjárt egy kicsit elrakom a videót. Na itt is vagyok a új videóval. Na akkor állíts be a dolgokat. Na várjatok. Sziasztok srácok. Most olyan dolgot fogunk itt művelni. De ezt most... Megmutatom, hogy nem shortsba. Tehát megmutatom, hogyha ti is szeretnétek telefonról YouTube videót csinálni. Várjatok, hogy lássátok. Írkálnak. Elvileg. Mi a szar? Ne. Jó, most egy dút. Ezt lehúzhatom? Igen. Így fogod? Kicsit fél azért így. Így. Na. Jó, így jó. De mindenki írosgat. Én még nem akarom, hogy lássák a videót. Na, mindjárt majd visszatérünk, hogyha kezdődik. Jó, nem visszatértünk, csak meg akarja mutatni, hogy... Na srácok. Tudok ti is ilyen videókat. Hogy tudjátok ilyen videókat csinálni? Itt a YouTube. Beléptek, hogy ide. És itt nem a csatorna megtekintés, hogyha jól látjátok szerintem, hanem nektek az lenne odaírva, hogy csatorna készítése, vagy valami ilyesmi, és itt megjelenik egy ilyen, arra rákattintunk, ez, hang hozzáadása, és itt ki tudjátok választani, hogy mi. Jaj, meg látnak! Nem látnak ők. Hát a telefont azt látják. Jó, és? Megállítjuk. Addig megállítom a velünk, nem csinál. De itt vagyunk. Na jó, én távol megyek inkább. Na srácok, itt is lennénk. És hogyha ide de ide belejöttek a YouTube. Bár itt tartunk. Megjelölt tartunk. Jó, de hát itt mindent lehet. Hogyha videót akartok csinálni, akkor, ahogy látjátok, innen kilépünk, újra belépünk, nem tudom, így, ide belejövünk, csatorna megcsinálása, nekem van itt, vagy mindig vidin van, mert nem tudom, halló. Na akkor várj, vigyázz, jövünk. Jó, igen, videók közepén. Megzavarnának titeket, bocsít. Itt is vagyunk, srácok. Gyors felvettem a kabátomat. Ja, nem zavartuk meg, bocsi, csak tovább megyünk. Jó. Nem fizet a vágásért. Ja, semmi.
fizet a vágásért. Te! Amúgy, hogyha még nem tudtátok volna, az Évfűcsör a legjobb vágó a földön. És nem mondom el soha nevét. Nem vagyok a legjobb vágó. De te vagy a legjobb vágó, azt figyeljétek, de kapsz 1-0. Jó? Ezt kivágjuk, de most. Nem vágom ki. Ezt kivágjuk. Ha kapok fizetést, kivágom. Jó van, megkapod az 1000 fizut. Ja, biztos. Nem is ott nekem. Tessék! Ezt nem vágom ki. Bazzék. Tegnap a fizuban az történt. Engem videózd a rákos. Jó, igen. X D. Na. Ja, valaki kérdezné, felújítás van nálunk. Nem utasd, Jó, ezt kivágjuk. Nem. Ha még valaki nem tudta volna, 50 feliratkozónál tudok élőbe közvetíteni. És Legyen meg az 50. Nagyon közel járunk, emberek, mert ott vagyunk a 29 feliratkozónál. Mindjárt 30. Szintén nagyon köszönöm. Ugye ez Évfűcsör? Köszönöm. És hogy valaki nem tudta volna, van kocka. Csicska. Biztos megmutassam a nézőknek. Nem. Tessék nézők. Én ezt arrébb vittem. Nem látsz konyha. Jó, ezt kivágjuk. Híztam. Jó, ezt kivágítjuk. De miért? Jó, ezt figyeljétek, srácok. Srácok. Kivágjuk. Amúgy tudtátok, srácok, hogy igen? Jézus. Indul amúgy. Kivágjuk. Inkább csak kicenzúrázom azt a bizonyos dolgot. Jó? A kezedet például. Olyan kicsit. Igen, indult. Nagyon fettem. Jézus. Topped. Ide az én helyemre is. Figyeld. Na, akkor már tovább a piáig beszélni, ha nem szabadunk titeket. Na, ez a videó ennyit is ért volna. Iratkozzatok fel, dobjatok egy lájkot. Most iratkozzatok fel és dobjatok egy lájkot, de nincs vége még. Hello. Jó. Becsétnek készen is leállítottam fel.